start elindult a nap 5. futama, Gábri Kantal emlékverseny Handicap 20-bámnak kellett egy kis segítség a startnál, de azért a mezőny után tud eredni, ki elmegy vezetni az Vasmi, illetve mellette Liebeskind, az aki nagyon gyorsan kezdenek, és egy kicsit azért most gyilkolják egymást, belül van Vasmi, mellette pedig Liebeskind, az üldözőbolyt 6-8 hosszas hátrányban a vezető párossal szemben, Marcellus Wallace vezeti, Rudaina a favorit, illetve szokatlan galoppoznak mellette, Guzbamp is azért most már egyértelműen versenyben van. Liebeskind szakít magának három osznyi előnyt, akkor amikor a mezőny elhagyja most már az ügető átjárót, egyre közelebb talán az üldözők a szökevény pároshoz, hiszen Vasmi mögött most már feltűnnek a többiek is. Ott van belül Marcellus Wallace szokatlan, egy kicsit talán ott elfogy az út, de Rudainával is próbálkoznak, és Guzbamp is kívülről szép lassan megérkezik a frontba, teljesen együtt mind a hatan. Akkor, amikor most már a kanyarhoz ér a mező Liebeskind, Vasmi szokatlan még mindig az első három sorrendje, majd jön Rudaina, illetve Guzbamp párosa, Marcellus Wallace a mezőny végén, de bent a falon, és ezért ez sokat jelentett majd számára a kanyar végeztével. Vasmit lovagolni kell, Liebeskind könnyebben jön hozzá képes, tartja még mindig az erőnyét az üldözőkkel szemben, akik egyelőre nem tűnek igazán frissnek. Liebeskind az élen, Vasmi szokatlan, Rudaina továbbra is mögötte a sorrend, Marcellus Wallace próbál majd elindulni, Guzbamp pedig visszaesik utolsónak. 300 méter van hátra. Liebeskindet nem nagyon tudják még csak megközelíteni sem. Legutóbb 7 hosszal győzött negyedosztályban. Úgy tűnik, hogy ebben a szabadfeltású handicapben is csak játszik a mezőnnyel. Mocsinka Viviennel legkisebb súlyával Liebeskind elkezdi távolozni a többieket. Vasmira sem nagyon tudnak jönni a többiek, szokatlan Rudaina mögött a sorrend. Liebeskind pedig ezúttal is úgy nyer, ahogy akar. Liebeskind a nyerő, Vasmi szokatlan a második, harmadik. Rudaina, Marcellus Wallace és Guzbamp a további sorrend.